Na a fater ez az, amit nem szeret, hogy éppen az első éleskör előtt, amikor már izgul, akkor még a kamerát is az arcába nyom. Nagyon szeretlek. Milyen lesz? Jó volt az edzőkör? Hát meg kell ismerni a pályát. Igen? Nehéz volt? Nem nagyon találtam először, hogy merre vannak a kanyarok. De majd megyünk előre ezt. Jó van. Ahogy sikerül. Öltözé, indítsad. Jó. És ne törd össze, légy szíves.